Szia! Üdv a Nőbizalom podcastben, ahol minden epizód egy lehetőség arra, hogy felfedezd, értékes vagy. Itt nem csak inspiráló gondolatokat kapsz, hanem valódi eszközöket is az önbizalmat felépítéséhez. Mindezt a Női Életvezetés Klub legfontosabb témáiból merítve, hogy a közösségünk tagjaihoz hasonlóan végre te is merj felszabadultan önmagad lenni. Amikor január elején elkezdődik ez az egész új év, új én hangulat, vagy inkább őrület, mindig van bennem egy nagyon kettős, ambivalens érzés. Egyrészt értem és megértem, hogy honnan jön, értem azt a vágyat arra, hogy tiszta lappal induljunk, hogy végre változzon valami, hogy végre ne ugyanazokat a köröket fussuk újra és újra, mint eddig, és hogy végre várjuk azt az elsöprő erőt, lendületet, azt a valami mást, ami segít nekünk abban, hogy most tényleg elérjük és megvalósítsuk a céljainkat. Ez egy teljesen emberi, teljesen érthető dolog. Másrészt viszont azt látom, és mivel nőkkel dolgozom, ezt nap mint nap tapasztalom most a januári időszakban, hogy ez az egész belső narratíva valahogyan hoz magával egy feszültséget, egy nyomást. Nem a megkönnyebbülés, nem a megérkezés, hanem egy nagyon finom belső nyomás érzését. Olyan, mintha januárban hirtelen fel kellene gyorsulnunk, mintha most azonnal bele kellene vetni magunkat a teljesítésbe, mintha bizonyítanunk kellene, és tanúbizonyságot tenni arról, hogy na de idén, most tényleg komolyan gondoljuk, hogy idén tényleg más lesz minden, és mi magunk is mások leszünk. És itt szoktam megállni egy pillanatra, és feltenni magamnak, illetve az ügyfeleimnek is egy kérdést. És most ezt neked is feltenném. Miért gondolod azt, hogy januárban, az év kezdetekor, az év első napjaiban az a dolgod, hogy minden erőt bedobj, hogy megjavítsd magad? Mert ha őszinték vagyunk, ez az egész új év, új én gondolata valójában azt üzeni, hogy mindenképpen változnod kell, mert a mostani éned nem elég. Hogy valami baj van veled. Most így, úgy, ahogy vagy, nem vagy oké. Hogy majd egy későbbi, fegyelmezettebb, szorgalmasabb, kitartóbb, karcsúbb, sikeresebb verziód, az majd rendben lesz, az majd elfogadható lesz. És lehet, hogy soha nem mondjuk ki így, de a testünk, az idegrendszerünk pontosan érzi ezt az üzenetet, ami ott van mögött az új év, új én üzenet mögött. És innen már eleve sokkal nehezebb valódi, belülről jövő változást létrehozni, mert ellenállásba kerülünk saját magunkkal. Eddig hogy tetszik a téma? Ha rezonál veled, nyomj egy lájkot, szólj hozzá, vagy oszd meg, hogy más nőkhöz is eljuthasson ez az üzenet. Az új év, új én hozzáállás sokkal inkább egy elszakadás, mint egy kapcsolódás. Mert ebben elszakadunk attól, amik most vagyunk, ahol most tartunk, és elkezdünk üldözni egy elképzelt verziót magunkról. És miközben ezt tesszük, nem vesszük észre, hogy pontosan ugyanazzal az energiával indulunk neki az évnek, amivel az előzőket is kezdtük. Erőből, akarásból, megfelelésből, kényszerítésből. És ebben a hozzáállásban még egy nagyon-nagyon fontos szempontot elfelejtünk, ez pedig a természet ritmusa. Mert január az nem az elindulás ideje. Akkor sem, ha a naptár ezt sugallja. Akkor sem,
ha azt látjuk, hogy itt az új év, és nekünk gomnyomásra kellene magunk mögött hagyni a tavalyi évet, és újult erővel nekilendülni az ideinek. A január tél. És a tél a természetben nem az utcuneki energiáról, és nem a kifelé haladásról, kiáradásról szól, nem a növekedésről, nem az új dolgok elindításáról. A tél a visszahúzódás ideje, a lelassulásé, az önreflexióé, a magunkkal való kapcsolódásé és az integrációé. Energetikailag ez az időszak nagyon hasonló ahhoz, ami a női ciklusban a menstruáció fázisa. Ez az az időszak, ahol a test természetesen visszavonul, ahol kevesebb az energiánk, ahol a befelé figyelés kerül előtérbe. És ez nem azért van, mert nem jól működik, hanem azért, mert így működik ciklikusan, egészségesen. És most képzeld el, hogyha ebben a fázisban, amikor éppen menstruálsz, azt mondanánk, hogy na akkor most gyerünk, kezd el nyújtani a maximális teljesítményt. Most utcu neki, fogj bele egy új projektbe, és minden erőbedobást elvárunk tőled. Most halad meg önmagad. Ez azért egy picit abszurd. Vagy ugyanaz, hogyha most így kimennénk a kertbe, és figyelgetnénk, hogy na, van már mit aratni? Jó lenne most már, szeretnénk most már. Mintha elvárnánk a földtől, ami még hótakaró alatt van és fagyos, hogy kezdje el növeszteni azt, amit mi aratni szeretnénk. És pontosan ezt tesszük kollektív szinten minden januárban. Ráadásul most a 2025-ös év végével egy különösen erős lezáró időszakban vagyunk, hiszen egy 9 éves ciklusnak a végéhez értünk, ami energetikailag mindig a lezárásról, összegzésről és elengedésről szól. És ilyenkor nem az a kérdés azonnal, hogy mit akarok hozzátenni az életemhez, hanem sokkal inkább az, hogy mindaz, amit eddig cipeltem, mindaz, ami nem az enyém, ami nem hozzám tartozik, az szépen lerakjam. Minden régi szerepet, régi elvárást, a régi célokat, azokat a célokat, amik mások elvárásaiból vagy megfelelésből, és nem a szívünkből születtek. Tehát ez az időszak sokkal inkább arra hív, hogy számot vessünk, visszanézzünk, nem önhibáztatásból és hibakeresésből, hanem őszinte kíváncsisággal, empátiával, hogy megnézzük, mi működött, és mi nem, hol mentünk szembe önmagunkkal, és hol tudtunk igazán összhangban működni önmagunkkal. És ezen a ponton az új én gondolata igazából fölöslegessé válik. Mert miközben mi már előre akarunk rohanni, a belső rendszerünk még éppen lezárásban van, még elengedne, még feldolgozna, integrálna. És amikor ezt nem hagyjuk meg neki, akkor abból belső feszültség keletkezik, kimerülés keletkezik, és ezt gyakran motivációhiánynak, vagy lustaságnak, vagy önszabotásnak éljük meg, pedig valójában annyi történik, hogy rossz időzítésben akarunk cselekedni. Akkor, amikor még nincs ott az ideje. És nagyon sok nő mondja nekem ilyenkor, hogy tudom, hogy mit kellene csinálnom, tudom, hogy mit akarok, de olyan nehéz elindulni, valahogy így mégsem megy. Mert lehet, hogy most januárban nem az a feladatod, hogy lefogyj, vagy hogy éppen itt és most már azonnal munkahelyet válts, vagy hogy mindenáron új rendszereket és új szokásokat vezess be az életedbe. Lehet, hogy most az a feladatod, hogy megállj, hogy meghald magad,
hogy leválaszd magadról azt, ami már nincs összhangban veled. És igen, ez kevésbé látványos, ez kevésbé motiváló, mert ide nem tudsz tenni egy pipát a feladatlistád mellé. Nem ad azonnali sikerélményt, viszont hosszú távon ez az, ami valódi, fenntartható változást hoz, és ami tényleg tud téged segíteni a valódi céljaid elérésében. Mert ahhoz, hogy célba érjünk, először is tisztán érdemes látnunk, hogy mifelé szeretnénk haladni. És ez a tisztánlátás akkor lesz velünk, ha teret adunk a belső kapcsolódásnak. Ha egy picit le tudjuk halkítani a külvilág zaját, mások elvárásait. Hol is kellene már tartanom? Kérdő, belső monológot. Ez az időszak még nem a cselekvés ideje. Ez az irány kijelölésé, a belső tér rendezésé, és annak a megengedése, hogy nem erőből, hanem összhangból induljunk majd tovább. Szóval, ha te is úgy érzed, hogy kicsit feszít, kicsit nyom, kicsit terhes neked ez az új év, új én gondolat, és a minden erőt toljunk bele itt és most a változásba, akkor nincs veled semmi baj. Lehet, hogy pont ez az egyik legnagyobb ajándék, amit most megadhatsz magadnak, hogy nem kényszeríted bele magad valami olyasmibe, ami nem a tiéd. Hogy tudatosítod attól, hogy most visszavonulsz egy kicsit, még nem maradsz le semmiről. Maximum arról, hogy már február végére kiégesd magad. Sőt, valójában ezzel alapozod meg azt, hogy amikor eljön a cselekvés ideje, akkor már ne a régi mintákból, ne megszokásból, ne kényszerből és ne megfelelésből indulj el, hanem a belső inspirációdból, a belső indítatásodból, a belső erődet használva. És a kérdésem, amit feltehetsz magadnak, mi van, ha 2026 nem attól lesz sikeres, hogy új én lettél, hanem attól, hogy végre közelebb kerültél ahhoz, aki vagy. És a mai podcast zárásaként az egyik kedvenc idézetemet hoztam el Carl Rogerstől. Az érdekes paradoxon az, hogy amikor elfogadom magam olyannak, amilyen vagyok, akkor válok képessé a változásra. Azt hiszem, hogy ez az idézet nagyon frappánsan lezárja azt, amiről az egész podcast epizód szól. Nem az önmegjavításból születik a változás, hanem az önelfogadásból. Szóval nem új énre van szükséged, hanem arra, hogy végre mélyebben kapcsolódj önmagaddal, hogy végre megláthasd, elfogadhasd, megszerethesd és megbecsülhesd azt, aki most vagy. Köszönöm a figyelmedet, és azt, hogy itt voltál ma velem. Ha pedig szeretnél még többet megtudni a témáról, és egy támogató, inspiráló női közösség részeként beindítani az életedben a változást, mert együtt tényleg könnyebb, akkor csekkold a leírásban a linket, és csatlakozz a Női Életvezetés Klubhoz.